Sziasztok! Egy játékos segítséget szeretnék nektek mondani, vagyis mutatni a szorzótáblához. Mondjuk én mondok olyat, hogy 6x8. Összeteszem ezt a két ujjamat. Azt mondom, hogy 10, 20, 30, 40 és 48. Most elmondom a magyarázatát. Zoomolj rá a kezemre. Igen. A hüvelyk ujjaim a hatosok, a mutató ujjaim a hetesek, a középső ujjaim, inkább nem mutatom, a középső ujjaim a nyolcasok, a gyűrűs ujjaim a kilencesek, a kis ujjaim a tízesek. Én most azt mondom, hogy mondjuk most mást mondjunk, 8x8. A két nyolcast összeteszem, mert ugye a középső ujjaim a nyolcasok. És ami felém közelebb van, most ezek vannak közelebb hozzám, látjátok? Így. Ami távolabb van, azt pedig összeszorozzuk, és ezek, amik közelebb vannak, azok a tízesek. Azokból tízesek lesznek. És azt mondom, 10, 20, 30, 40, 50, 60, és 2x2, 4, és 64. Most mondjunk rá egy másik példát. 9x6. 9x6. Ezt egyébként azt mondod, hogy 9x6, de fordítva is lehet, hogy így 6x9. De most én mutatom. 9x6. Szóval, látjátok? Megint összetettem a 9-est és a 6-ost. 10, 20, 30, 40, 50, és 1x4, 54. Ez lett volna a kis videóm. Sziasztok!